Kecskeméti Krisztián kezében a labda. Német kiharcolja magának, Német, ott a labda, be kell lőni, Német belövi, így van! Megverte az emberét, nem tudott vele mit kezdeni ott Porogi Mátyás, aztán Német, aki sokat szenvedett a legutóbbi mérkőzésen attól, hogy nem talált be a kapuba, nos ezúttal betalál Német Erik, tehát a mérkőzés 4. percében már is megszerzi a vezetés csapatunknak egy bedobást követően, megharcolt a labdáért, aztán pedig már ezt nem hagyta ki. Zsoltér tovább tudja tenni, Molnár jól lép ki két ember között, és már indulott mellette Tóth, most kapja is a labdát, indulhat a kapu felé, jól vette át, ellövi, és ott a második, igen! Gyönyörűen be-oda a hosszú sarokba, szépen kapta meg a labdát, aztán nem tudott a védő közbeavatkozni, és megvan a második találat. A 14. percben Tóth 16 méterről kilőtte a bal sarkot. Remek teljesítmény volt, jól kapta a labdát egyébként, aztán pedig ahogy kell befejezte. Zsoltér rossz kirúgást követően, Zsoltér egyből emeli kapura, és ott a harmadik, micsoda gól! Zsoltér látta, hogy kint áll még a kapujából a vendégek kapusa, aztán egy remek mozdulattal átívelte fölötte a labdát, ez pedig azt jelenti, hogy a 17. percben már 3-0-ra vezetünk. Parádés gól volt. Azt hiszem, hogy ez nagyon jó kezdés, mondhatjuk bátran, hiszen azért az újbudai gárdáról is jó híreket lehetett hallani. Megvan még, Molnár, szépen csinálja Molnár, ott a lehetőség Molnár előtt, jön a kapus, még ott is megtolja Molnár, és belövi onnan az alapvonalról. Hát ezt azt hiszem, hogy érdemes megnézni majd még egyszer, hogy vitte ott a labdát. Remek megoldást választott, aztán amikor már az ember azt gondolta, hogy a kapust majd el fogja érni, nos hát akkor nem így történt, mert hogy Molnár egy hanyag mozdulattal a 20. percben megszerezte a 4. gólunkat. Hatalmas szólót láthattunk tőle. Megy is az ívelés középre, Molnár nem tud fejelni, de még Koroncinak megvan a hosszú oldalon. Ő íveli vissza, kifejelik, pont Hegedűs elé, Hegedűs, megtolja még egyszer Hegedűs, ellövi, óriási gól! Addig tologatta, míg megtalálta magának a lövőhelyzetet, és megszerezte a csapatunk 5. gólját a mérkőzés 28. percében. Mintegy 11 méterről, kissé jobbról, nem a kapuval szemből lőhette rá is a léc alá. Zsoltér messzire pattant tőle, így jó Badinak. Ballal egy gyönyörű lövés, mekkora gól! Beemelte oda a jobb felsőbe Badi. Második félidő, 7. perc. Badi ball lába villant. Elgurítja a labdát, nem tudják föltartani se Badi. Már a 16-oson belül Badi, középre adná, ott van még a helyzet. Német ellövi, gól! Beleért még egy védő is. Badi nagyon szépen oldotta meg itt a jobb oldalon, ahogy két embert is becsapott. És a második félidő 13. percében Német így újabb gólt szerezhet. 7-1 már. Mindenképpen Badit kell dicsérni. Megy Vas. Ott van előtte a labda, Vas már viheti kapura, ellövi. Ott is van, ahol kell lenni a jobb alsó sarokban. Remek indítás volt. Második félidő, 22. perc. Vas is beköszönt tehát. Badi indítását lőtte a kapuba. Nyolc-1. Vas jön a labdáért. Legurítja Hegedűs. Ellövi, mekkora gól! Vas szépen visszagurította, így aztán megint jöhet az örömzene. A második félidő 23. percében, tehát Hegedűs is dupláz. Hegedűs 17 méterről talált a kapuba. Vas visszagurítása után.
Megy Vas, jó is a labda, Vas ellövi, bent van! 13 méterről megszerezte a 10. gólunkat a második félidő 33. percében, megvan tehát a 10. Vas. Jó indítást kapott Vincétől.